elektromos ablak, Citroen Visa, jobb helyeken Olcsit Klub. A barátom azt nem tudom kinézni, de Dákáromat volt egy kettes fakával teljesítették a Dakar, tehát elindulni indulnék el az ilyen hasonlókkal, és egy olyan gyenge, hogy tudom, hogy 20 erős motorral egy homoksivatagot átfeltek vele. De akkor is teljesítették, és Megbízhatóan befejeztek. Biztosan ez a két nyilatkozott az elején, valamit azért az évek alatt nekem. de hát nem nagyon franciául, hogy imádok franciául, fannal van dolgom. Nem, de elismerjük az eredményeket, amiket letettek. Gyakorlatilag azért a Rally VB-n is Pár éve kell. egyre előbbre tört Sebastian Loeb, ugye most már gyalázza az összes autóversenyző kollégát, legtöbb utat győzelemmel rendelkezik. Úgyhogy le a kalappal a francia márk előtt. Na, térjünk vissza a rendezvényünkre. Köszönjük a Bomba és az OMB hallgatós támogatását. Ha valaki onnan még egyszer versenyezni szeretne a jövő hétvégén, és azt látogasson ki a Rábaringre, ahol ugyancsak ott lesznek a modellezők, illetve Bokártos barátaink is. Tehát ott is egy komplex rendezvényen várjuk a kilátogatókat. Na nézzük, beír a célba, nagy spék, nagy sapu. 1.23, nem rossz, 1.23. Az előbb sajnos nem volt érvényes, de ez így most teljesen jó. Mi lett volna, akkor az előzőkörben is értékelhető időt van, akkor most mondjuk, hogy az időre, akkor lehet, hogy most Übertóga lenne, de hát sajnos. Természetesen nem mondtuk el, de aki kicsit pihenésre vágyik, az itt